Hello, hello, sziasztok! Csodálatos pénteket kívánok mindenkinek. Remélem nem fog elmenni itt az áram meg semmi, mert olyan vihar kerekedett itt, hogy azt hittem, hogy kiviszi az ablakot. De most talán nem fog villámlani, meg semmi extra nem lesz. Úgyhogy bízunk benne, hogy most zökkenőmentesen fog menni a mai nap. Ja, nagyon időben vagy. Most én is időben indultam kivételesen. Sikerült. Úgyhogy ja. Jó lesz ez. Remélem ti jól vagytok. Végre péntek. Legkedvesebb napom az egész hétben. Nagyon imádom. Remélem ti is. Ugye múltkor tök jó volt a vége, nagyon tetszett ez a küldetés. Sikerült megmentenünk Vivient, meg Gutierrez is jól lett, megint elfelejtettem a nevét. Guillermo. Gutierrez. Úgyhogy, ja. Most arra gondoltam, hogy ugye múltkor próbáltam, vagyis hát azt szerettem volna, hogy még Régis is beleférjen, de nem nagyon volt pénzünk, és most sincs nagyon pénzünk. És ott vissza is teszem a cuccokat. Mondjuk az acélfegyver az jobb lett. Megnézzük a számszeríjat is. És akkor elmegyünk most Regishez, utána meg egy kicsit megint kalandozunk. Mert most még a kardokat meg kéne csinálni, meg arra gondoltam, hogy akkor megcsinálom a laboros küldit is. Hogy akkor valami buildet tudjunk csinálni Geraltnak. Ki is néztem egyet, mert ebben bizony béna vagyok. Build készítésekben nincs hozzá türelmem, hogy én magam rakjak össze egyet. Úgyhogy valamit majd kitalálunk. Na, Szücsi neki milyen naphíre van? Mit találtál? Vagy nincs semmi? Csak várod, hogy én mondjak valami naphírét? Az igazat megvalóan nem nagyon néztem semmi hírportált. El voltam a kis világomban. Ja, merre jött? Hova hozott ez a szar? Mit talél itt? Bejöttek bazdeg ájudozni az üvegházba. Üljék. Világbajnok a magyar karcsapat plusz Kós Hubert 200 méter hátonúszás. Gratulálok nekik. Gratulálok. Sajnos ezekhez nem tudok annyira mit hozzáfűzni, mert teljesen hidegen hajlnak ezek a dolgok, nagyon ügyesek. Szép volt. Hát nem tudom, ne haragudj, ezzel engem se tudtál felvizsítani. Ez nem az. Na várjál, kéne ló. Azt is düzzörög ez a szett. Show me what you got. Oh, is my head ever spinning out the last night? Sajnálom, én ilyen egyszerű ember vagyok. Múltkor a
Popodémon már megfogtál. Sportnak ennyire nem tudok örülni. Ne haragudjatok. Na. Naphírrel varjú automata, amellyel madarakat tanítottak meg arra, hogy dobálják ki a cigi csikkeket. Na, ez már sokkal jobban. Ennek legalább valami haszna is van. És nem akarom leszólni a sportolókat, de hogy... Érted? Jó, hogy nyilván tipikus emberi fasság, tehát ahelyett, hogy a... Most már bocsánat, de az ilyen szarfaszú dohányzókat, akik eldobálják a cigi csikkeket, és most elnézést bármelyik szarfaszú dohányzótól, amelyik eldobálja a cigi csikkeket. Mert nem egy olyan szaréletűt láttam, aki tényleg megy az utcán és elpöcköli, bazd meg, mert nem tud elmenni egy kukáig. De hogy érted, tehát, hogy bazd meg, madarakat tanítunk be arra, hogy a lusta geci helyett megcsinálja a dolgokat. Egyfelől jó a kezdeményezés, másfelől nagyon szomorú. Ó, én is mindjárt megszomorodok. Pá! El is szomorodtam. 2018-ban egy francia vidámpark kiképzett 6 varjat arra, hogy madarak felszedjék az emberek által eldobált cigarettacsikkeket. Amúgy... A vicces az, hogy... Tényleg amúgy iszonyat intelligensek a varjak. Ugyanúgy, mint ahogy a hollók is. Baszki, milyen messze rakott vissza. Nikotin, bazd meg, ne. Nikotin függők lettek a varjak, és már azt is ellopták valami... Mit még nem szívtak el. Végül is. Ez is egy módja a megelőzésnek. Mondjuk a varjakat sajnálom. Be kéne inni egy aranyoriólét, mielőtt beérünk oda a szúrcsohókhoz. De basszus, nem emlékeztem, hogy ennyire sebeznének. Főleg így fullos gearrel. Nagyon lekapartak. Jól néz ki ez az elfeledett farkas, de ahogy korábban mondtam, majd szeretnék átváltani a medvére. Mert az igen komolyan néz ki. Meg heavy ágon akarok egy kicsit tovább menni, úgyhogy olyan buildet is néztem ki mellé, ami inkább arra megy. Ne akadj be. 109 éve az osztrák-magyar monarchia szadüzenetet küldött Szerbiának, ezzel elkezdődött az első világháború. Hát akkor boldog születésnapot kívánok az első világháborúnak.
Legyen még 100 ilyen éve. Na jó, nem. Ne legyen. Nem lenne jó. Bálint gazdának is kívánhatok? Neki nem kívánok. Ő nem volt olyan híres, mint az első világháború. Na, ez kell nekem. Aranypitty-putty. De hogy meg egy gúl is itt van. Oké. Pont olyan defined. Jó. Nem ezt akartam, hanem kifosszani. Ja, csinos növény. Ups. Hoppá. Itt lesz majd a lejárat, nem? Regis! Damn it. Locked. No way I got the place wrong. This is it. Gotta be another way in around here. Ez lesz az. Nem barát. Kikimor! Elfelejtettem kirakni a cuccokat. Azt hittem, ez nem sikerül, de sikerült. Kis sírfosztogatás. Tudom, nem szép dolog. Ó. Ez nem fullos kard. Essus Faderis. Lovagi eskü. Itt nyugszik Sir Ramon de Guichon. Síromon nem lelett képmását az embernek, ki valaha voltam. Szívemet, lelkemet és testemet a lovagi szolgálatnak adtam, s úgy kívánom, hogy lovakként emlékezzenek rám. A lovagi élet jelképe a mezítelen kard, ez őrzi hát örök álmomat. A kard mi becsületemet, barátaimat és szívemet óvta. A kard, amely közelebb áll hozzám bármely testvérnél. A kard, amelyet ártatlanok vére soha be nem szennyezett. Pihenjenek őben az idők végezetéig. Hát, bocsi. Azt viszem. Kell kardra a pénz. Megnézzük, hogy mit tud. Jó lesz. Megtartjuk. De most milyen csecsekardjaink vannak. Díszesek.
Agreed to meet a vampire at a cemetery. How much more cliché can you get? Nothing comes readily to mind. Could have left the door unlatched. What of my privacy? I value it rather deeply. Unmolested, especially by unwanted guests, that's my preferred state. Besides, I knew you'd find a way to get in. True enough. Need to find your friend. I'm hoping you'll agree to help. I shall do whatever's in my power. Yet what you want or even need must matter little. What matters is what Detlef wants. If he does not wish to be found, you will not find him. Ever. End of story. Come on. Gotta be some way. Ó, Szücsi, köszi. Szerintem elég lesz a hírekből. Ezt már nem olvasom be. Vampires can evade detection by the senses. Tartogassa többi napra is. Works on us. Even the most precise megascope would be useless. And this? Could this help? Wherever did you get that? Off one of the beast's victims, found by a bend in the river. Body was chopped in Figyelj, pieces. 3 of those pieces sok mindent láttam már, úgyhogy Hand with the ring seemed the odd one. maradjunk annyiba, hogy Bruxa had taken an interest in it. nem zökkentenek ki a homoszexuális labantinok. Ez mondjuk jól beleszoppandott. Egyből beállt. It's Detlef's hand, without a doubt. It will do splendidly. The hand. What do you plan to do with it? You've heard of Kovinaris' theory of tissue memory retention. Rings a distant bell. Szöveti About it emlékezet. in Alchemia Oblitera. There's a copy of Kermorin, tattered, nearly disintegrated. But if memory serves, Kovinaris never managed to prove it worked. He did prove it, just never managed to publish his findings. He and I corresponded, you see, after we became friends. Thus, I haverok completed voltak. his research and Őgissza. performed the first tests. It's complicated, so without delving into details, it is possible to use any piece of tissue to reconstruct what a whole body experienced. How's it work? We need any special equipment? We must brew a decoction which Kovinaris gave a rather poetic name, resonance. Once imbibed, it sends one into a trance similar to that induced by narcotics. This triggers visions of events linked to strong emotions experienced by the tissue's owner. Picture it as dreaming a fragment of someone's life. Any chance we might see what Detlef was doing just before he lost his hand? Indeed. Though I also hope resonance will reveal the location of Detlef's hideout. Ring's pretty Mutatjuk a kézbe, hogy mit csinál intriguing. No Detlef. metal I've ever seen, and the ornamentation. It comes from our home, where we lived before the conjunction of spheres. It's actually mine. I received it from a dear old friend. You might call him a humanist. He saw us vampires as guests here, guests who owe their hosts, meaning you humans and the elder races, respect. Respect? Meaning not to treat us like cattle to be slaughtered for food? Precisely. And the reason why I in turn gave it to Detlef. To remind him of the ideals my old Itt ugye friend championed. teljesen más a vámpíroknak a léte Witcher világában. Ugye nem az, mint nálunk, hogy a élő halottak meg vannak átkozva, hanem itt a vámpír az egy külön faj. Can't you just summon Detlef? És ugye ők is úgy kerültek ide, amikor megtörtént a szférák együttállása. De elvileg ugye az emberek is. Last resort? The hell. Why? Az emberek is egy olyan faj, ami úgy került ide. Tehát nem őshonosak ezen a világon. Csak elszaporodtak. Well, it's akin to walking a slack line extended over a chasm filled with molten lava. An exercise as perilous to me as it would be to you. A risk I'm unwilling to take. I beg you, let's do it my way. It will be both quicker and easier. Kovinaris spent Hát half his főzött. life proving his theory. Wild guess. Making a dose of resonance won't be easy.
You guessed correctly. In addition to Detlef's tissue, we shall need a powerful occipital lobe stimulant. Effectively a poison, to make one susceptible to visions. Well, got a few ingredients to choose from. Unfortunately, all are pretty rare. There's mamoon glands, but closest ones I know of are in Vizima. A spotted white saliva would also serve, but they were cooled to extinction over a century ago. Could go with a Ja, az elfek ugye régebb óta vannak, de ott is van valami, csak azt már nem tudom, mert ugye Given that we lack the time to sleuth this out ourselves, permit me to summon some help. vannak az enellek, meg az shade talán. Nem tudom, tehát hogy kétféle van, ugye az egyik azok az elfek, akik ugye itt az ilyen erdőlakók, mint a mókusok, stb. Meg vannak ugye akik a vadfalkát irányítják. Azt hiszem ők voltak őshonosok, és akkor a vadfalkások kerültek át egy másik világba. Mert ilyen belső viszály volt, vagy valami hasonló. Igen, a gírhesek meg a sztarósok. What was that? A raven? Rather a common sight at this latitude. Very intelligent fowl. I asked him to look for the creatures you mentioned. Him and his brethren. Perhaps they'll find one in the area. Na tessék, pont erről beszéltünk, hogy a varjak meg a hollók milyen intelligensek. Faster than a solitary witcher would. With all due respect your skills, my friend. It will take them some time nonetheless. So, perhaps you'd care for a snifter of mandrake. Szeszelés. Rarely say no to a snifter. Sadly, this is but a weak infusion rather than a proper distillate. Even better. I remember your mandrake hooch. Made people say things they'd have rather kept to themselves. Now, what could Geralt of Rivia prefer to keep to himself? So, think you've set a nice little trap for me? Sorry. Wanna get me to confess? Gonna have to try. Egy múltkor pont erről beszéltünk, hogy In that case, my ears are cocked. What must I do? kurva jó Regisszel dumálgatni. Reveal one of your secrets. Úgyhogy ez az egyik olyan rész, ahol lehet vele beszélgetni. Fascinating lives. Anything in particular interest you? Curious what you Úgyhogy did ki is after you kérdezzük were egy kicsit. reborn. As I'm sure you can surmise, but first I was thoroughly absorbed with recovering. As it is, I've still not recovered completely. Yet I was so weak the first year that I could not stand or move on my own. Detlef bore my weakness bravely, showed great patience. If not for him, I wouldn't be here, and I'd have regenerated far slower. Hát ugye Once I could at last stand unassisted, I set off for Bruges. egy paca maradt csak belőle. Wilgefortz rendesen elintézte. Life of a rural healer and surgeon, enjoying my neighbor's respect and, in fact, constituting the exact opposite of the monstrous vampire the populace imagines. Bruges, you say? Rebirth make you sentimental? Perhaps a dash. What of you? Where have you been? Ever find your Cyrilla? Na itt ugye más lenne a párbeszéd is. Yeah. But we parted again soon after. And when the time was ripe, she came back. Attól függően, hogy Wild hunt together. megtaláltuk a Cyrillát vagy sem. Seems I certainly missed quite a bit while I was absent. True enough. But it's a conversation we'll have another time. Need to know more about you now. Gotta ask you the big question. One everyone wonders about. What happens after death? You wish me to tell you if the human belief in the gods is well founded? Well, that I do not know. We vampires differ exceedingly from you humans. Our matter, that of which we are composed, Ja, fasz can lebeg. exist without form. We require neither Keszek a szemei heart, meg a brain, nor air füst. to breathe. But were you dead? As humans understand death, yes. Feel anything? Understand anything? It's rather hard to explain. Hmm. I felt something very unsettling. Something I cannot even name, for I did no reasoning. Only after rebirth did I begin to understand that what I had felt was cold and unimaginable fear. If not for Detlef, I might have drowned in an eternity of icy terror.
Ez mondjuk érdekes. Can't have been alive then. Sheesh, experience like that must be vicious. Indeed, it's hard to compare to anything I know. Yet you are aware we don't see death as you do. The way you cling to life, we find it entirely peculiar. You are mortals, ergo it's a foregone conclusion. You will die. It's but a question of time. Thus, I often find myself wondering why you try so very hard. To die at 20 years, 40, even 100, what's the difference? They're all but the blink of an eye. Depends on your point of view. Man who's got 1,000,000 crowns to spend can't possibly understand one who's only got 20. Igen, a két nézőpont elég eltér. One's outlook can indeed change much. Tényleg, aki már évezredek óta él, annak az a pár 10 év nem számít semmit, de aki meg úgy 100 évet se él, annak meg nagyon is sok az. Got a new life, a new body. That give you a new start, blank slate. Starting all anew is a very broad concept. What exactly do you mean? Your blood addictions, say. Wondering if your body's the same, if it still remembers. Maybe if you drank now, you wouldn't get hooked. All addictions are a form of slavery. Re-addiction's not a risk I'm willing to take, just to test a hypothesis about corporeal regeneration and whether propensities carry over. Fair enough. Curiosity, that's all. Sorry. Not to worry, Geralt. Curiosity is a natural reaction under the circumstances, apart from which I've always valued that trait in you. Hogy mivel táplálkozik, ha nem vérrel? Vampires can regenerate. A hand growing back is one thing, but Detloff recreating you out of a wet smear, something else entirely. A difficult and laborious process, but one that's possible, as my presence proves. But I've heard you too had quite the adventure. They say you lost your memory. For a bit, but Triss helped me get it back. Actually, pretty damn lucky I only had amnesia. Yes, you humans are rather Az meg ugye az első, meg a második This rész. view of life is, well, just plain easy. I've always pitied you in that regard. We vampires are much harder nuts to crack. If a member of another race kills one of us, we can be reborn with a living higher vampire's help. However, if one of our own strikes the deadly blow, death is permanent. There can be no rebirth. One of the chief reasons why vampires long ago swore never to fight one another. All right, give you one question. What do you want to know? One question to ask one as fascinating as you, Geralt. Még ez is milyen érdekes, hogy I'd say, but I shall do my best to make it count. If ugye you pont were to die, megtehetnék azt, hogy háborúznak, meg your new life, would you choose civakodnak, to be mert hogy Witcher? ugye egymást tudnák kiírtani, csak saját maguk, de hogy mégse teszik. Mi lenne, ha meghalnod, új lesz, mint én, új életedben Witcher lennél? Hát szerintem nem tudna más lenni. Regis. Doubt I'd know how to be anything else. Ever tried? See, you're determined to get an answer, to find out if I like being a Witcher. Just refuse to ask directly, as always. I like being on the path. I like picking up a lead, a trail. I like the tension right before a fight. And nothing gets my adrenaline flowing like battling a beast. Even gotten used to people treating me like a freak, an outcast. Yeah, not something I think about much, but I like being a Witcher. Thank you for being honest. Honesty is an attribute of the truly brave, and thus a privilege of the very few. Still no sign of your winged friend. Sure it understood what you wanted? Dead certain. Let's wait a bit longer. It'll return soon, don't doubt that for a moment. Kicsit overkill ez a páncél. Nem úgy néz ki, mint amiben nagyon mozgékony lenne. De közben visszajött a holló.
ever vigilant, even in his sleep. Quite vampire-like, in fact. Are you absolutely certain they don't administer a few of our genes during the trial of the grasses? Appreciate the compliment. Got something for me? You were right. No kobolds or mamoons for miles around. Knew it. Allow me to... Mamun. You see, there's this spotted white. It haunts an abandoned residence in the Caraberta woods. Impossible. My brethren hunted down every last spotted white before I was born. Then it seems you must revise your knowledge of spotted whites. For somehow this one managed to survive your brethren's onslaught. It seems I know this home it haunts. Recall a tale about it. Locals believe the place cursed. Perhaps that's how the whites survived entirely unmolested. Whites rarely appear in the woods. Even Ők egy dögrémmel már találkoztunk. Ez talán nem, azt hiszem, ez nem volt foltos. Pont ugye az előző részben volt egy, mire ugye krikesselt a játék. I sincerely doubt it. Ravens are devilishly intelligent creatures, and they've highly developed observational skills. What exactly did they observe? The area around the estate, it's covered in spoons. Spoons? Spare me the skeptical smile. I'm but the bearer of this news. Or perhaps this spotted white is a hoarder, or the spoons are somehow related to the curse. Know anything else about this curse? I don't recall much in particular. Really don't attach much importance to such things. It was mentioned to me as an anecdote, no more. Come on, search your memory. Something, anything could be important. I believe it had a relation to hunger, or perhaps greed, rapacity. Someone was punished for something. Textbook definition of a curse, pretty much. Sorry, Geralt, I try not to clutter my mind with the details of every far-fetched tale I happen to hear. What are your thoughts? A specimen of a species thought long extinct, and a curse. Akkor majd mi In one kiderítjük. place. That a coincidence? Or are they related? Professional curiosity. Personally, I've nothing against you delving into this dilemma, but please remember we need the white's saliva. Nothing beyond that. Nyálka. Let's do this. Start making your decoction while I go get some saliva from that white. Uses it in its brews. Do you imagine the white will simply sell you some? Worst case scenario, I'll bring you its salivary glands. They ought to do as well. For a moment there, I imagined you asking the white to spit into a vial. Quite amusing as a thought, but the salivary glands will do fine indeed. So, see you later. Yes, till later. I shall start by perusing some tomes. Tomes? Thought you were gonna make this decoction. We require one last ingredient. Alas, obtaining it could prove a trifle toilsome. Thus, I hope to identify a suitable alternative. All right. Good luck. And to you, my friend. Na, de olvashatunk a dögrémről is. És nézzük meg a bestiáriumot. Az megátkozott lesz. Mégse az. A nekrofág? Nekrofág. Foltos dögrém. Foltos dögrém ellen a legjobb oltalmunk a csend és a nyugalom. Roderick Gilligan dögrémügyi értekezésének töredéke. Foltos dögrém a dögrém egy alfaj, amely vicserek jóvoltából gyakorlatilag kihalt. Nagyobb testű, gyakoribb rokonánál nevét a bőrét égtelenítő foltoknak és bevérzéseknek köszönheti. Foltos dögrém az elhagyott temetők és az ember nem járta rengetegek lakója, alkalmanként azonban elhagyott emberi lakhelyeken is megtalálható. Egyetlen igazi kettelése, ha saját váladékaiból kotványt készít.
Ha nem érzi fenyegetve magát, főszabályként nem agresszív, ám ha magányában megzavarják, nagyon veszélyessé válhat. Amikor a hőmérséklet csökken, jellemzően mély letargiába esik. A Witcherök állítólag megtalálták a biztos módszert az elírtására, melyhez az irdenjel megfontolt alkalmazása jelenti a kulcsot. Állításuk szerint legalábbis. Akkor keressük meg. Jaj, cica! Pardux. Jó pofa ez az új kard. Tetszik. Give me it all. Oké. Volt itt egy útjelző, reméltem, hogy lesz egy. Yeah, faster, faster. Ez a környék egy kicsit sötétebb. Give me it all. What's that about? Hoppá. Mi van itt? The dressings, bandages, where did I put them? Forget it. Ez már kár, igen. Good. What? Oh, but he breathed still a moment ago. Breathed his last then. Bled to death. Legs broken. Femoral arteries ruptured. Wound like that, you're dead in minutes. Gods. What happened here exactly? I was rolling through, fully loaded, when I heard screams. This one crawled towards the road, then drooped to the ground, lost consciousness. I jumped down to help him, dress his wounds. Then you appeared. Stand and step away from him. What? Me? But what is your grief? Don't make me say it again. That's good advice. Will you tell me what it is you seek? Needed to see if you were lying. You'd be covered in blood if you dealt those wounds. Just cut it on your hands, though, so all's in order. Who? Fő a might biztonság. you be precisely? A witcher. Oh. Do you expect some beast might have killed him? See what we have here. Legs broken, but cause of death's the wound. Small but deep, edges unfrayed. Either a thrust weapon or a thick claw. Maybe a wyvern's. Tough to say, and... breastplate's unusual. Porssárkány. Dented. It's got a patina. An antiquity, I believe. I deal in these things, so... what's puzzling is, why did he done it? Not likely to learn that from him. Now to figure out where he came from. From that house, I'm assuming, but need to investigate. Got some work to do. So long. Wait, I will come with you. De miért? Jöjjön. So be it. But stay close. Keep it down. And Hát, ha don't nem touch a hol meg. thing. Trail leads to the house on the hill. Which stands silent as a grave. Must have been here he broke his legs. Fell while climbing over the wall. Trying to leave the property probably, after he didn't manage to open the gate. Ja, hát ott már vérzett, úgyhogy valószínűleg már azelőtt. Gate's locked from the inside. Clearly been jostled though. Someone tried to get out. Damn it. What the hell's this? Ú, Setting for a banquet?
Servant, stabbed to death. Over a dozen blows with a sharp object. Some post-mortem. I cannot believe this is the work of a man. It was a monster, to be sure. Torso punctured with great force. Blow pierced hardened steel. Man on the high road. Breastplate was identical. Aha. Átlőtte a páncélt is. Throats massacred. One mighty blow. Shield along sides old and dented. Swords ceremonial. And Shay handiwork clearly. Ceremonial bowls. For little sacrifices? Of what? Please, do not say humans. Erre már nem emlékszem, hogy ez mi volt. Polgárháború. Burn marks. Something catch fire. Explode. Strong stench. Multiple wounds on the body. All puncture wounds, but hard to tell what caused them. Victim's human, but the attire's elven. Are you certain? How did he come by it? We've so few non-humans in Tucson. Fled, then dropped to the ground to douse the flames. Didn't manage. Burnt smells growing fainter. Might have been another luckier soul managed to flee. Aha, azt mondom valami. Doublet scorched. Wriggled out of it, tossed it, then ran on. Miféle szörny lesz ez? Bekopogtatunk a szörnynek. Perhaps there's no one inside I after. know you're in there. Breathing's loud and clear. Open up. We mean you no harm. They remain there? Listen, I'm a witcher. I'm here to help you. But if that's gonna happen, you gotta answer some questions first. You mentioned them. Who do you mean? Those, I don't know what they were. Spirits. It all occurred of a sudden. We were staging a scene. The death of paying homage. There was a flash of light that blinded me completely. I heard cries, though saw nothing. Then felt my own robes were in flames. I broke and ran, threw off my doublet, leapt in here and shut and locked the door behind me. They pounded on the door. I thought they would get through. I thought I was done for, but in the end, it grew calm. Who are you exactly? Durant Faucher Plamondon de Severin, Lord of these lands, and Chairman of the Society of Friends of the History of Tiltott. We meet here annually to mark the anniversary of the Elfin Homage, but something like this, why, it's a first. So while reenacting a scene from the past, somehow, unintentionally, you summoned a specter, a Korgorath, or a tube, maybe. Ugye? Vagy egy körönc, vagy egy írgány. Best thing? You gotta do it again. Erre of course. gondoltam én is. Pont erre. Would you have this thing kill us? No, don't want it to kill anyone. Precisely why I gotta do my job. Summon it again, whatever it is, and tend to it once and for all. Durand, think I can reenact the pledge? The giving of homage, alone? It was a great, momentous event. The surrender of Tucson's last elfin king. You will need at least 3 individuals. Milyen érdekes, pont 3-an vagyunk. You know what I'm gonna ask for. Need your help. But I'll understand if you turn me down. No objections? Good. Let's get to work. Start by clearing the corpses. Got some time. Won't start the reenactment before nightfall. Things of this sort are a lot more likely to work after dusk. One last thing, though. My pay. Don't work for free, you know. Understood. Just keep the danger at bay, and I shall be generous. Through and through. Egyből a pénz.
stand, or rather, sit in for King Ludovic upon the elfin throne, while you, Witcher, will play the Enche ruler, who we must don the costumes. All must be just right. Be kell öltöznünk, mint a királynak. Ivethef, the elven king, hosted Ludovic in his own palace upon his own throne, amidst the blinding glow of a plethora of torches. Jó. Don't interrupt. Oh. Tele vagyunk. Nem dobáltam ki a cuccokat. Jó, megvannak a fákják. And elfin bread, thus granting humans rule over seed-yielding lands. Jön, ide kell a kenyér. Másikba a bor. At long last, the elfin king grasped his sword and shield, thus symbolically passing command of his armies to humans. És tündekardot kell használni. Várj, ez hogy jön? Hoppá, valamit megittem. Jó, a tündepajzs megvan. De hol van a kard? Ja, itt. A küldetéstárgyakba rakta be. Ezt meg így. Hopp. Egy másik, ez. Elfin king, erect in his pride, drew his blade and dropped to his knees, thus acknowledging his Ludovic, then spake. I accept your allegiance and shall return in 1 year's time to... Oh, Ah! Look! Look! The statues! Impossible! God's mother! Any last words? oh, oh. Azt ki mekkorákat üt. Hi. Basszus, ez meg se volt ez a küldetés. The sculptures, they came alive. By what witchcraft? Dunno. Specialize in killing monsters. Reviving them, not so much. I may know what happened. The statues, you see, once stood in the palace of one TheFaceout. I acquired them a month past because perhaps I should start at the beginning. Á, ezért nem volt eddig. This TheFaceout Frissek a was to szobrok. pay tribute to humans, producing statues of this sort each year. Yet he did so but once, for he perished in the massacre of non-humans at the foot of Mount Gorgon in the year 782. It's fortunate he did too, as TheFaceout had planned Ludovic's downfall, for he sculpted not statues, but columns that masqueraded as such. Columns activated with words said in homage.
columns that would have turned the king and his bodyguards into so much colorful confetti. Typical. Treachery embodied. Elves. Psheh. You're no better. Elves were just defending their territory. You humans took it, but you still weren't sated. Had to cut the elves down, every last one. You? What does that mean? You're a man as we are. Yeah, in a way. Just ashamed to have to admit it sometimes. Your words, they're wrong, Witcher. But I'll not let you leave empty-handed. Take this reward. Farewell. Így is jó. Nem baj, hogy megbántottuk őket egy kicsit. Kaptunk pénzt. Viszont itt... Muszáj lesz visszamenni. Lepakolni a cuccokat. Meg akkor már bemegyek a városba, eladok mindent. Amit kell. Nem. Kurva szájadat. De volt is egy útjelző, ha jól emlékszem. Valahol. Ja, itt. Akkor már felvesszük a táblát is. Rossz fele jöttem. Amit kaptunk nyereg, az jobb. Nem. Mindig a jászról a legjobb. Show me what you got. Utólag odafutok. Először pakoljunk ki. Sokáig tartod totyogni. Milyen szép kidolgozott volt ez a mai lepke. Még így lepukkanva is nagyon jó ez a birtok. Kurva jól néz ki. Épp. Mindjárt meg lesz, nyugi. Kicsit. Még egy picit. Még. Sikerült. Na. Csináljunk egy ilyen fullos tuszani cuccot, majd az mehet a Ravixhoz. Ezt is megtartjuk, ezt nem adjuk el. Tuszani meg a Dália mehet, meg az égből pottyant halál is vissza. Kidobjuk ezt is. Mi foglal még ennyi helyet?
Mondjuk ezek az alkatrészek. Azt hiszem az alkímiai cuccok meg ezek nem nagyon számítanak. Még van egy csomó ilyen mérget például el lehetne adni. Abból úgyse használunk annyit, abból is jönne egy kis pénz, agyból is. De van bőven egy csomó. Csak azokból nincs, amik ritkábbak. Harcos bajnoki trófea. Többet nem tudunk. Más trófeát nem kaptam. Na mindegy. Azt hittem ki tudok rakni ilyen szörny trófeákat is. Tényleg abból most mik vannak? Összegre ki kéne rakni valamit. Tapasztalati, gyógyfű, csonkolás, bónuszarany. Az jöhet. Mindig kell az arany. Most tudom, mennyit számoltunk a múltkor. Kéne valami 9000 a két karthoz. Another murder by the horrid beast! Greetings. What do you have on offer? Mondjuk ezzel lesz majd jó. Ne, azt nem akartam. Baszki. Jó, hát ez most lenullázott. Kurva élet. Ki kellett volna raknom azokat is. Meg ezeket a hülye maszkokat. Foglalásokat. Ó, festék. Azért nem akarom kifesteni őket, úgyhogy... Az kuka. Úgy. Ez is mehet. Trófákért nem kapok olyan sokat. Nézzük, miket tudunk még eladni. Más nem nagyon vesz meg. Adjunk neki mérget. Van 40. Simán mehet. Ennek is mondjuk a fele. Mondjuk egy 20. Szörnymáj. Ból is mehet egy 15. És ból nem látok olyan sokat. Olaj az még kellhet. Szén. Azért nem is kapnék sokat. Jó lesz így. Egyelőre. Farewell. Good luck on the path. Ígvéred.